Elsőként akkor még egyszer parancsoljál, kérem. Hogyha szerintem most egy működve. Okay. Elnézést kérek, hogy egy kicsit puskázom, mert én most indulok a politikában közszereplőként, és természetesen sok új dolog van, de ez nem jelenti azt, hogy nincs, amit az ember tanuljon, állandóan képezze magát. Tehát főbb léptékben indítanám, tehát ami nagyon-nagyon fontos, hogy a helyi gazdaságot fejleszteni kell. A munkanélküliség nagyon jelentős nálunk itt is, és hát ezért mindent meg kell tenni, hogy csökkentsünk. Hazai, illetve külföldi beruházóknak a segítségét kell igénybe venni ehhez, szeretném. A fiataloknak a helyben maradásáért küzdeni kell, de nagyon nehéz. Az én nagyfiam is például kint van Angliában, évente egyszer látom, és nem is szándékozik, most is augusztusban volt itthon, hogy hazatérjen, mert sokkal jobb keresete, jobbak a körülmények, de azért reménykedem benne, hogy még egyszer hazatér, meg a legtöbb hazatér, akik külföldön vannak, de akik mégis úgy látják, hogy itt lesznek munkahelyek és családi dolgokat el tudják tartani, akkor talán csökkenni fog ez a szám, tehát a fiataloknak, akik külföldre távoznának. Vállalkozó szellem és kontinentális turizmust, ez nagyon-nagyon fontos, szeretnék kialakítani. Ez annyira fontos, hogy a turizmusból nagyon nagy bevétel van országosan, nézegettem, tehát hogy képezem magam állandóan, ugye pénzügyi területtel is foglalkozom. Pénz nélkül itt mondhatunk bármit ebben a városban, a pénz a legfontosabb. Ha pénzt előterítettünk, akkor abból lehet szépen behozva fontossági sorrendekben tehát tenni a dolgokat. És a turizmust, hát ugye ehhez is mindenki nem ért hozzá, mert mindenki nem érthet mindenhez. Különböző csapatok által kell felállítani, menedzsmenteket, marketing, ez minden kell szakmailag profizmus szintjén, úgy érzem, mert ahogy én itt egy kis céget elvezetek, nagyokkal, mint egy városi szinten is, tehát akár külföldiek felé nyitás, tehát így gondolnám. A Szigetvári Kórháznak a színvonalasabb működéséhez ez nagyon fontos lenne, mert elég nagy körzet tartozik ide. Gondolom, hogy nagyon sokuknak volt hozzátartozója, sajnos nekem is kettőt vesztettem, és pont a kórházban voltak, tehát a körülmények meg egyéb, akár a szakmai, a gépesítéstől kezdve a szakeszközök, tehát nagyon-nagyon sok minden kellene tehát ehhez szinten tartani, illetve küzdeni azért, hogy modernebb legyen, de úgy látom, hogy a lépések történtek, csak ahogy hallottam, azért az ember tájékozódik, meg Szigetvári, hogy a mostani vezetés, illetve a kórházigazgató hölgy, tehát a vezetés nem éppen jó viszonyban van egymással, és ez nagyon kellene nekünk, hogy jó viszony alakuljon ki a város itt lévő polgárainak. A szociális védőháló befoltozásáért is szeretnék tenni, ez egy ilyen szép és hangzatos szó. Ez is egy bonyolult feladat, ehhez is szakcsoportnak, hozzájövőknek a segítségét szeretném igénybe venni. A szépkorúak élhet minőségeinek a javításáért. Na most ez úgy érzem, én megnéztem ugye 60 vagyunk, a többieknek is a programját végig, és erről kevés szó esik. Én középkorosztályhoz tartozom, és nekünk nagyon nehéz, mert 50 év fölöttieknek akár a munkahelyek, hamarosan közeleg a nyugdíj, meg ez már probléma, hogy nekünk lesz, meg miből lesz, meg hogyan. Tehát ez nagyon nehéz dolog, illetve a szépkorúaknál, az idősebbeknél. Tehát itt vannak gondok, és maximálisan mellé kell állni, úgy érzem. Sajnos nekem már nem élnek a szüleim, de attól függetlenül nagyon sok ügyfelem van idősebb korosztályból, közép és idősebb korosztályból. Nagyon sokan elmondják a problémáikat, minden Covid megélhetésitől kezdve szociális, egészségügyi, egyéb. Sajnos a családok sem, a gyermekek sem úgy állnak sokszor ehhez a dologhoz. Meg netán, ha valaki lett volna többször is úgymond az öregek otthonában, hát ők mindent megtesznek, én nem mondom, hogy nem,
de ott is fejleszteni kellene. Színvonalasabban kellene neki, még a szegényebb rétegnek is a hátralévő beteges akár életüket letölteni. Tehát emberhez méltó körülmények között kellene az utolsó éveiket tölteni, úgy érzem, aznak a népeknek. A helyi kulturális intézmények felé is nagyon szeretnék venni, mivel minden ideköt ide jártam, ugye iskolákba, kulcsményekeltem, stb. Büszke vagyok, és szerintem arra, hogy szigetvári vagyok, és mindenre, ami szigetvári, tehát akár egy húgózenekar, akár egy néptárscsoport, egy barát vagy bármilyen, amit Inódi Vegyeskar például, tehát őket maximálisan, sokkal jobban kellene támogatni, akik Szigetvárnak a hírét öregítik, de ez mondható akár nem csak csoportokra, hanem bármilyen kulturális jellegű kapcsolatos személyekre, illetve a médiában szerepel, vagy bárki egyébben, aki öregíti Szigetvárnak a hírét. Végül is nem utolsó sorban, ami fontos lenne, tehát hogy a magyar és horvát önkormányzati kulturális és civil kapcsolatoknak a megőrzése, és bővíteni kellene ezt. Ez sokunknál szerepel is a programjában, hogy láttam, jól láttuk. Testvérvárosi szerződést szeretnék Csáktornyával. Mivel Csáktornyához minden, ami Zrínyi, ahhoz. Ugye a Szlatina testvérvárosunk, de Csáktornyával, tehát az Zrínyi név alapján, tehát ez egy minimális dolog lenne szerintem. Hát egy nagyon nagy probléma, és nem csak az interneten, hanem az utcán is sokunktól elhangzott, hogy a Zrínyi szobor igenis nincs a helyen a Vigadó előtt. Ez borzasztó. És én azt tudom, hogy maximálisan nem máshova, nem oda, ha úgy lenne tényleg, hogy mégis megtisztelnének a bizalmukkal, csak is oda helyeztetnénk vissza, mert annak ott a helye. A szobrásza azt úgy helyezte, mármint hogy alkotta és meghelyeztette oda, még a Pajzs József úr idejében, hogy akik elmegyünk ott minden nap, akik elmentünk, bocsánat, nem már nincs ott, ugye múlt időben fogalmazok, azok érezzük, hogy a múltból Zrínyi velünk van, a várossal van, most is ebben a nehéz időszakokban, és legyünk büszkék erre. Tehát az Zrínyi kultusz maximálisan szeretném az ápolását elmélyíteni, csereprogramokat lenne jobb létesíteni, már volt azt hiszem, hogy a gimnáziumban ilyen próbálkozás a németekkel, ha jól tudom, tehát az lehet akár a horvátokkal, másik országokból való diákokkal is, közös pályázatok, erre is már ugye azt mondom, nálatok van precedens. Ezen kívül, amit nem írtam még bele, mert teljesen új, ugye én nőkért harcolok, és megalapítottunk csak bejegyzés alatt a Szigetvári Nők Egyesületét. Szerintem ez már kellett volna eddig, tehát egy átfogó, nagyon sok minden feladatunk között lesz többek között utaztatások, kulturális rendezvények, nagyon sok minden, de ez majd egy későbbi téma még. Ami a legfontosabb, hogy én hívember vagyok, megkaptam, nem azért, mert megkaptam a 8 év egyházi tulajdonképpen hittani tanítatást, hanem hiszek Istenben, de tisztelem, hogyha bárki másban hisz, és nagyon szeretem a szülővárosomat, és én ezért igaz kicsit később léptem, nem készítettem elő a kampányomat, én egy héttel később hoztam el az anyagot, mint a kollégák, nehéz történet, most hangolódom rá, de soha nem mondta, hogy soha. És én olyan típus vagyok nőként, hogy harcos, ha valamit én úgy hiszek, persze nyilvánvaló, hogy akit megválasztanak polgármesternek, vagy polgármesterasszonynak, ott lesz ugye egy képviselőtestület, és igenis a demokráciához hozzá tartozik, hogy igenis meg kell vitatni, meg kell beszélni bizonyos dolgokat, ami fontos, de az biztos, hogy a messze menőkig elmegyek, én már cégembesit vagyok az emberek terén, ügyfeleim terén, ha kell, most nem akarok nagy szavakat használni, a római pápától és audienciát kérnék, ha az a város érdekét szolgálná. Hát megtiszteltek, hogy meghallgattak, és ennyi lett volna, kicsi mondani van. Köszönöm szépen! Köszönöm, 10 perc volt. Igen? Igen, pontosan néztem. Bízom benne, hogy a másik két úr is betartja 10 percet. Varga Zoltán következik. Köszönöm szépen a szót.
Kedves mindjárt, és előre szeretném kérni a moderátor urat, hogyha úgy 8-9 perc körül járok, akkor tessék rám szólni. Köszönöm szépen. Ugye a Szigetvár Emberekért Egyesület már 2010 óta képviselteti az Egyesületet a Városházán, ugye 4-en vagyunk jelen a 12 tagú képviselő testületben. Na most arra szeretném csak fölhívni a figyelmet, hogy ne elsősorban a szavakra figyeljünk majd a kampány során, persze arra is, de akik már bizonyíthattak volna, azoknak azért figyeljünk a tetteire is. Mindjárt megtetszenek érteni, hogy miről is beszélek. Nyitottság, tervszerűség, átláthatóság, számon kérhetőség, egészséges városi légkör, demokrácia. Együtt tervezünk, együtt döntünk. Több vélemény egy-egy probléma megoldására, melyek közül a testület nyilvánosan fog választani. Na most ezek kampányígéretek voltak 2010-ben azoktól, akik ezt a várost a mai napig vezetik. Hát nyitottság, tervszerűség, átláthatóság, többször adtunk be különféle kérdéseket, többször bánasztosan méltatlak bennünket, hogy egészséges ez a mostani városi légkör, hát én nem mondanám. Együtt tervezünk, együtt döntünk, hát elég csak megnézni ennek a városnak az elmúlt 4 éves történéseit. Nincsen közvetítés a képviselőtestületi ülésekről, nincsen kormányzati újság, hatékony és konstruktív testületi ülések, hát szavazógépek ültek velünk szemben. Azért mondom, hogy ültek, mert hát képviselőtestületi ülés sincs már összehívva úgy 1,5 hónapja, és hát ugye a kis időre már vélhetően nem is lesz, pedig nagyon sok fontos dolgot kellett volna még megtárgyalni, nagyon fontos fűtés, korszerűsítési pályázatokat kellett volna beadni, összesen hívták a képviselőtestületet, és talán Pajzs József díszpolgárságáról is kellett volna dönteni, összesen hívták a képviselőtestületet. Egy azonban biztos, kalandparkot építünk, szólt a kampányüzenet. Hát éreztem magam így ebben a városban az elmúlt években, hogy bizony nagy kalandparkban vagyok, és a túlélés szinte a cél. No de hát azt mondjuk, hogy az alapja mindennek a rendszeres tájékoztatás, a nyilvánosság, a fórumok, a folyamatos párbeszéd az érintettekkel, a helyi vállalkozók, civilek bevonása a területüket érintő dolgokba, és hát a szakbizottságokba szakemberek kerüljenek be. Az elmúlt években ez sem volt mindig így, és hát a polgármester szerepe természetesen döntő, de nem azért, hogy rátelepedjen erre a városra, hanem azért, hogy koordinálja azt a munkát, amelyik folyik, és a személyiségével olyan légkört, olyan valóban egészséges városi légkört tudjon teremteni, hogy be tudjanak hozzá menni, hogy különféle egyeztető fórumok megfelelő légkörben tudjanak zajlani, ami előre viszi ezt a várost. Hát ez sajnos ebben a 4 esztendőben nem történt meg. A Szigetvár Emberekért Egyesület programja a Szigetvár terv. Ez a Szigetvár terv nem egyszerű kampányfogás, tehát ezt nem fogjuk hétfőn már berakni a fiókba, hanem folyamatosan elő fogjuk venni, hiszen ez egy hosszú távú stratégia, egy stratégiai terv, amihez természetesen továbbra is mindenki hozzáteheti a saját véleményét, ötletét, javaslatát, és szakemberek dolgozták ki az egyes fejezeteket. A programot ugye már ki is adtuk, megtetszettek találni a posta ládájukba. Akik ott találhatók személyek, ők játszották a kulcsszerepet az egyes programelemeknek a kidolgozásában, és hát természetesen sok-sok kézen közön átment ez a terv. 7 pillérből áll. Az első, a legfontosabb a gazdaság, az úgynevezett gazdálkodó város. Ugye élő és hatékony kapcsolat, rendszeres együttműködés a helyi vállalkozókkal. Föl sem merül bennünk még egyszer olyan, hogy a kamara megkérdezése nélkül emeli a képviselőtestület az adókat, a lakosság megkérdezése nélkül emeli az adókat, ugyanis az elmúlt években ugye ez történt nem is egyszer. A foglalkoztatáspolitikával tervezünk együttműködést, aztán a foglalkoztatási paktumot szeretnénk tartalommal megtölteni, hiszen ez létezik, ez egy élő valaminek kellene lenni, csak eddig nem igazán foglalkozott vele senki. Aztán hitelgarancia alapot szeretnénk létrehozni a pénzintézettel közösen, kezdő mikrovállalkozások számára. Természetesen a bírálatot a kamarára bíznánk mindenképpen.
Aztán kis vállalkozók számára inkubátorházat hoznánk létre, ez is azt hiszem nagyban segítene ebben a szegény környezetben, ami Szigetvárt most jellemzi. Bolyban van erre nagyon szép példa, hogy infrastrukturális beruházásokkal segítik a vállalkozásokat, és természetesen, ahogy Széchenyi mondta, mindennek garanciája a nyilvánosság. Ezzel a korrupciót lehet ugyanis kizárni. Aztán a távmunkát szorgalmaznánk, ugye itt ül velem szemben Balaskó Tamás, egy tervezőcég ügyvezetője, ő adott rengeteg sok tanácsot ahhoz, hogy lehet a legmodernebb technikákat felhasználva távmunkához juttatni, főleg fiatal embereket. Aztán ösztönző adópolitikát szeretnénk, nem handabandázni kell róla, hogy városi rezsicsökkentés is hasonlóak, azok, akik felemelték egyébként mindenfajta adót, amit a telefonbeszélgetésben lehet hallani. Aztán egy városmenedzsmentet hoznánk létre, amelyik elébe menne a befektetőknek. Itt természetesen szakemberek ülnének, és nem ötletszerűen történne ennek a város gazdasági jövőjének a megtervezése. A közmunka program, ugye rengeteg szó esett róla, hát az értelmes közmunkának a hívei vagyunk, előzetes egyeztetésekkel. Aztán a csökkentő munkaképességgel foglalkoztatásáról, ugye Mencsisné Erdélyi Veronika tudna mesélni, amikor idehozott egy céget, aki szeretett volna Szigetváron foglalkoztatni, és hát ennyi szólva el lett hajtva. Tehát mi nem így képzeljük el a csökkentő munkaképességeknek a foglalkoztatását. Aztán ugye örök téma, hogy Szigetváron szigetvári vállalkozók kapjanak lehetőséget. Többször, akár a Belvíz projektnél, akár más projekteknél kifejezett kérésünkre nem hívtak meg szigetvári cégeket, leszavazott bennünk egy Szigetvár város képviselőtestülete. Aztán a pályázatok. Nagyon sok pályázat lesz az elkövetkezendő években is, de nem mindegy, hogy mire pályázunk. Arra pályázunk, ami valóban szükséges, fontos a társadalmiasítás, fontos a finanszírozhatóság előtérbe helyezése, és hogy közös pályázatokat adjunk be, hiszen az Európai Unió is azt fogja támogatni, hogyha egy térséggel közös pályázatok fognak bemenni döntésre, és így bizony együtt kell működni a térséggel, ami az elmúlt 4 esztendőben elég a kistérség működését megfigyelnünk, határozatképtelen bizottsági ülések, stb. Nem valósult meg. Aztán a határok nélküli város, együttműködés, idegenforgalom, szóba került már a horvát települések, nagyon sok közös pont van, nagyon sok élő pályázat, élő együttműködés van. A LEADER együttműködésben is szeretnénk természetesen tevékenykedni. A testvérvárosi kapcsolatoknál el kell dönteni, hogy mi az, ami fontos, mi az, ami nem fontos. Az idegenforgalomnak hatalmas jelentősége van, a várban gondolkodunk, ugye az az alapja, a Gyógyfürdőben gondolkodunk, az az alapja, de nem így, ahogy ők végzik családi mutyik kapcsán. Aztán fontos kiadványokat is elkészíteni. Nem ilyenek, amiről a címoldalt levágják, mert hát engedély nélküli fotót szerepeltetnek rajta, de a turistának jó ez a magyar nyelvű címoldalt levágott kiadványnak csúfolt akármicsoda is. Aztán fesztiválok, vásárok helyett a helyi hagyományokra építsünk, és nagyon fontos a közösségi város, a civil szervezetek támogatása, a közművelődés, a Vigadó valóban komplex kihasználása, hiszen semmiféle terv nem készült a működtetéséről, most meg olvasom egy kampánykiadványban, hogy mégis. Aztán a sport, új városi sportkomplexum létrehozása is ugyancsak nagyon-nagyon fontos. Jóval előrébb vagyunk, a civileket meghallgatják már előre. Aztán a gondoskodóváros, oktatás, egészségügy, szociális ügyek. Át kell tekinteni az oktatási feltételrendszert, ami jó, azt természetesen tovább kell folytatni, hiszen aztán büszkék lehetünk a szigetvári oktatásra, azonban újakat is be kell hozni, újfajta képzéseket is. Az egészségügy valóban nem jó, hogyha a polgármester nem beszél a kórház igazgatójával, aki pedig nagyon sok mindent megtesz ezért a kórházért. Vannak itt is feladatok, a házi orvosi alapellátás megfelelő elhelyezése például, ez sem kampányszerűen kellene megoldani testületi felhatalmazás nélkül. A kórházi szakember, tehát a stabilizálása nagyon fontos, a szakellátások túlzott terheltségén is változtatni kell, a parkolási díj egyenesen elfogadhatatlan. Az idősek otthonának segítése pedig többek között úgy is megtörténhetne, hogy pályázatot adunk be, a határidő már lejárt, a testület nem került összehívásra,
ugyanis a távfűtő cég vezetője jelezte az önkormányzatnak, hogy kritikus állapotban van az idősek otthonának a kazánja. Nem történt semmi ebben az ügyben, ez is felháborító. Az esélyegyenlőségi terv, ami pedig ugyancsak csapnivaló módon készült el, mert minden szép és jó legyen benne, szólt az utasítás, holott pont az a lényeg egy esélyegyenlőségi tervnél, amire pályázni tudunk, hogy a hiányosságokat soroljuk föl, mert ennek a pótlására lehet pályázni. Jövőt adó város, a fiatalok felé szeretnénk fordulni, ösztöndíj rendszerrel, fecskeházakkal, ugye az inkubátorházat és a távmunkát már érintettem, nagyon fontos a fiatalok Szigetváron tartása. Aztán szerethető városban szeretnénk élni, nagyon fontos a város üzemeltetésnek a teljes átszervezése. A szigetváriak nem elégedettek azzal, ahogy Szigetvár ma kinéz. És hát még egy dolog nagyon fontos, ez pedig a vízgazdálkodás. Nem véletlenül halljuk mindenhol, hogy a víz lesz majd mindennek az alapja, hiszen kevés a víz, nekünk hál' Istennek kiváló gyógyvízünk van, és meg kellene nézni ezt a vizet, hogy hogyan lehetne majd hasznosítani. Erre is van kiváló szakemberünk, ugye Szojkó Gábor készítette el a Szigetvár terv ezt a feladatát. Egyébként itt is csak egyetlen egy mondatot, mert azt hiszem az idő végére érek lassan. Szóltunk időben, hogy trihalometán van ismét a szigetvári vízben. A képviselőtestület ülésen persze elhangzott, hogy nincsen, akkor már megmérettük, és valóban trihalometán volt a vízben. Ugye ez az anyag, ami hosszú távon rákeltő, és hát tudták hál' Istennek orvosolni, mert kifejezetten utasították az illetékeseket, hogy olyan vízszűrőket alkalmazzanak. De ez is röhely, hogy ezt is nekünk kell, erre is nekünk kell figyelmeztetni, először letagadják, és utána teszik rendbe a dolgokat. Tehát rengeteg sok tennivaló van, de ezt csak együttműködéssel együtt tudjuk elérni, és ehhez kérjük mindenkinek a segítségét, hogy ez a Szigetvár terv végre valóban Szigetvár város programjává is tudjon válni a 2014-2019-es időszakra. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Megköszönöm a szót. Az előttem szólani, hogy többet mondok, megpróbálok rövidebb lenni, az időt tudjuk tartani. Először felsorolnám, szinte pontokba szedve csak azokat, amivel én szeretnék foglalkozni. Értelemszerűen az előttem szólónak, mivel 4 vagy talán több éves tapasztalata van a városvezetésben. Tehát ez egy nagyon szép és nagyon összeszedett véleményhalmaz volt. Tehát először is szeretném fejleszteni a strandot, először elmondom pontokban, utána kicsit kifejtem, és a legvégén 3 példát mondanék, és akkor jöhetnek a kérdések. Tehát szeretném fejleszteni a strandot, létre akarok hozni úgynevezett vérek tanácsát, vagy öregek tanácsát, mindegy, minek hívjuk, akikkel minden nagy döntés előtt konzultálnék, az egy új öregek otthonát szeretnék építetni, vagy létrehozni, épületek járdáknak a rendbetétele. Ezt úgy képzelem el, hogy jelen pillanatban van 8 választókörzet Szigetváron, mindenkinek lesz egy képviselője, mindenki összeszedi a problémákat, mindenki súlyoz ebből, és értelemszerűen mindenhol megpróbálom egyformán teljesíteni, és ezeket a pici apró problémákat először megoldani, mert én úgy vettem ki az emberek szavaiból, hogy ezek izgatják őket a legjobban. A strandfejlesztésre annyira nem gerjedtek, mint ezekre a dolgokra. Kulturális pezsgést jobban szeretném beindítani. Én azt gondolom, hogy a környékünkön él Demjé művész úr, mondhatnám Banyur úr, hogy hiszen nagyon gyakran még jelen szokott lenni ugye a rendezvényeken még a Attila, eszembe fog jutni az Attilának a neve, Bence Attila, és én azt gondolom, ezeket a dolgokat mi nem használjuk. Ugyanúgy, mint Banyur úr, mondhatnám, Jóhe úr, koncertek és a helyi fúvósoknak is, én azt gondolom, a kihasználtsága az nem teljes mértékű. A turizmus nagymértékű javítása, mely vendéget hoz a városba, akik szállást keresnek, ennivaló programokat, az ő kiszolgálásuk értelemszerűen növelni fogja az új vállalkozások létrejöttét. Sportban nem nagy dolgokban gondolkodok, de azt mindenképpen, hogyha lehet, akkor a szigetvári tehetségek ne széledjenek szét. Ez vonatkozik a focira, a kézilabdára és a birkózásra egyaránt. Városi egység létrehozása, a felmerülő munkák elvégzésében a Szigetvár és környéke vállalkozók bevonása, a velük való kapcsolattartás. Az elsekélyesedett külföldi kapcsolatok felélénkítésére, valamint a bárki bármikor keresik ugyanúgy, mint eddig, személyesen és mobilon, azaz önök nélkül
megy, kell a visszajelzés és a kontroll, ugyanez bővebb be. Október 12-én vége van a választásoknak, utána a pártállástól függetlenül a városért kell mindenkinek tenni a dolgát és dolgozni. Az esetleges lelki és testi sérülését a választó fülkében kellene hagyni. Ha valaki ismer, akkor tudja, hogy a saját cégemben, Szigetvári Hús Kft., valamint megyei vezetőként is nem a pártállás döntött, hogy kire milyen feladatot bízek és mire számítok, hanem a hozzáértése. Csak 2 példa. A megyén 2 helyettesen volt, az egyik fideszes, a mai napig ő az igazgató megyei főállatoros úr, a másik MDF-es volt, ő igazgató helyettes, engem a szél elfújt. A saját cégemnél az egyik sofőrünk és az egyik legmegbízhatóbb 1994 óta dolgozó munkatársunk, tudjuk, hogy a Fidesz oldalára húz a szíve, de értelemszerűen tökéletes munkát végez, soha nem bánnék meg tőle. Nyílt önkormányzatot akarok, szeretnék, azaz minden döntésről bárki tudomást szerezhet, elképzelésem szerint mindig mindenki tudni fogja, hogy melyik képviselő mire szavazott, illetve a megfelelő pénzek honnan hova vándoroltak. Előregedő városunkban meg kellene akadályozni a fiatalok elvándorlását, azaz munkahelyeket kellene teremteni. Selyei polgármester úr jelöltől tudom, hogy ukrán cégek érdeklődnek a környékünkön, feltétlenül az olcsó munkaerő miatt. De ez értelemszerűen rengeteg tárgyalás természet, ez csak egy ilyen légből kapott ötlet, értelemszerűen ez emiatt mi rengeteget kéne tárgyalni. Helyi jó példát is mondanék, Irontech Kft. Ő az egyetlen egy olyan cég, aki az utóbbi időben 90 embert vett föl, és tudomásom szerint még 60 embert fog fölvenni a fejlesztése miatt. Ez annak köszönhető, hogy full extrás üzemet hozott létre, és eszméletlen mennyiségű megrendelése van. A Bocska Tibor tulajdonos is tudja mindenki, és csapattársam is. Valahogyan vissza kellene állítani egyébként ebben a városban is a munka becsületét, mert az új dolgok csak egyetlenítsik a dolog, sokkal nagyobb becsülete van sajnos, mint a munkának. Létre akarok hozni ezt a vének tanácsát, és olyan emberekből gondolom el, aki szintén nem azt határozza meg, hogy honnan, hova tette az X-et, hanem akik már letettek a város asztalára, az ország asztalára, a saját asztalukon már valamit. Mondaném a neveket, egy párat csak, Kassó József, Györei, Bocska és a Kuba. Hát a Kubának a fiára gondolok, most ő a helyhatalmúra akar csinálni. Tudom, hogy van egy öregek otthona, egy újabb kellene, mert a városi visszajelzések alapján lenne rá igény. A régi kollégium állítólag járólapgyár, most szeretnék valamit leszögezni. Az én irodám és telefonom mindig mindenki előtt nyitva áll, azok előtt, akik problémát tárnak fel, ötletük van, stb. Aki beszélgetni akar, a beszélgetés öröméért, nos, az nem én vagyok. Épületek, utak, járdák, rendbetétele, tudom, ott van a Horváth Mártír romhalmaz is, az is rendbe fog tevődni, de ennek minden egyes információt már a Facebookon leírtam, nem szeretném ezzel önöket untatni. Aki elolvasta, az elolvasta, bár egy pár azóta megjelent írományban úgy tűnik számomra, hogy ez még mindig nem teljesen tudatosult mindenkiben. Tudatni akarom, hogy hova mennek az adófizető pénze, minden forintról tudniuk kell, mivel ők fizetik be. Számomra döbbenet, hogy a pécsi cég rendezi az ényrakomát, hogy pécsiek települnek ki a várünnepékor. Én azt gondolom, hogy a Szigetvár rendezvénye, és mindenféleképpen Szigetvárnak kellene ezt tenni. Eleinte azt szeretném, ha vonzó lenne egy főrendezvény, mondjuk a nagybetűs várünnepé, később pedig ki kellene találni egy olyan ételt, egy olyan szokást, egy olyan italt, ami miatt köré lehetne egy olyan rendezvényt csinálni, mint Uram, bocsánat, bajai halászlét főző ünnep. Ezekhez természetesen ötleteket és segítséget kérnék. Azt akarom, hogy ezeken a rendezvényeken Andreas Ébner és egyéb borászok borai, Méhesi Zoli sajtjai, Sziget-Hús Kft. Termékei fogjanak, a Meliósták placain kialakított sátraiban sértőzó italkereskedő szolgáljon ki. Ne ebből hálálkodjunk X és Y-nak, hanem a szigetvári emberek, az itt élő emberek, akik az egész életet itt töltik, azok élvezzek ennek mindenféle előnyét. Most tulajdonképpen ezért is akarom fejleszteni a strandot. Továbbá úgy ítélem meg, hogy meg kell oldani a várost elkerülő utat, mert jelen pillanatban a Szigetváron tulajdonképpen mindenki tudja, hogy reggel 8 és fél 10 között, valamint délután 3 és 4 között az katasztrófa a közlekedés. Egy dolgot megígérhetek, ha netán úgy tetszenek dönteni, hogy én vagyok a polgármester, hogy este fél 8 után a lámpák ki lesznek kapcsolva, és nem fog ez a piros-sárga zöld működni. Kulturális pesgét, lehet, hogy rosszul látom, de itt a Demjén, itt volt Bence, azért a Somló Tamás, tehát nem inni, hogy el kell mennünk mellettük. Rengeteg fiatal, a sportról annyit, rengeteg fiatal focizik bárhol,
de nem Szigetváron, miért kell 2 hagyományőrzési egyesület, miért kell 2 birkózó egyesület, is lehetne sorolni ezeket az általam úgy hívott, hogy városi egység megteremtése alatt, amit én ebbe szeretnék tenni. Külföldi kapcsolatokat, tényleg fontos a horvát, a német, a székely, stb. Kapcsolat, akkor miért van úgy várünnepi záróakkordja, vasárnap díszvendégeken kívül szinte egyik országban sincsenek igazából jelen. Azt, meg mellékesen teszem hozzá, nekem ez volt az utolsó élmény az előző várünnepénél, akkor körülbelül 15-20 sorba álltak még az emberek, ma 4 sorba álltak az emberek, azon kívülre gondolok, ahol lezárták a VIP-pályokon kívül álló emberek. A látogatóközpont nyert a város 300 milliót, ezt nem szabad elutasítani, de értelemszerűen hozzáértő emberek kezei között, és még egyszer mondom, hogy a legfontosabb, láthatóan kellene ezeket a pénzeket elkölteni. Zrínyi szobor, hol van az, ha nem miattuk rá a pénzt, akkor legalább véleményét kérjük ki a horvátokra. Pont. 3 dolgot megemlítenek a végén, amit én legalábbis fontosnak tartok. Egy inkei Farkas Márton nevezetű úrtól kaptam egy levelet, hogy válaszoljak már 5 kérdésre, hogyha engem megválaszolnak, akkor horvát-magyar kapcsolatokkal mi lenne. Következőt válaszoltam, miután megválaszoltam az 5 kérdésre. Tisztelt dr. Vas Péter úr, megköszönve kérdésének adott válaszát, ezúton tájékoztatom, hogy mivel a Szigetvári polgármester jelöltek döntő többsége nem kívánt élni a magazinunk oldalán való megjelenéssel, ezért elemző és összehasonlító cikkünket nem tudjuk elkészíteni. Én ezt csak elgondolkodhatónak mondtam, és azt gondolom, hogy ha igazából komolyan gondoljuk, akkor minden olyasmi jellegűt, aki egy országot, egy nemzetet képvisel, az a komolyan szóba kell. És a 2 dolog a végén, amit a legfontosabbnak tartok. Én azt gondolom, hogy el kell tudni odáig jutni, és ki kell tudni mondani azt, hogyha valaki ennek a városnak jót tesz. Igenis, nem volt olyan polgármester ennek a városnak, mint Pajzs József, akinek a munkásság alatt ennyi pénz érkezett ebbe a városba, és ennyi mindent rendbe tettek. Jár neki a posztumusz kitüntetés. A másik. Ha nem Pikler Imre ennek a városnak az országos képviselője, akkor ma Eger a leghősiesebb város, és nem Szigetvár. Neki is jár a köszönet. Köszönöm.